Na, üdvözlöm a kedves nézőket itt a Kövesd csatornán. Ahogy ezt elszokattátok, én továbbra is Zsolti vagyok. És a mai napon új game, Halloween, horror, rettegés, vér és félelem. Ugyanis ma az Alan Wake 2-vel fogunk játszani, vagy fogok játszani. Hát, tegnap ugye mondtam a Spider-Man 2 streamben, hogy nem olyan sok kritika jött még ki a játékról. Ez szerintem annak az oka, hogy ugye a preview sajtós buildeket későn osztogatták ki. Ez általában úgy nem szokott jó jel lenni, hogyha egy kiadó vagy egy fejlesztő a megjelenés előtt pár nappal tudja csak a sajtósoknak a rendelkezésére bocsátani az adott játékot. De ami eddig kijött, 30-valány kritika van fenn a Metacritiken, azok elég jók. Úgyhogy 88 ponton áll most a Metacritiken, de úgyhogy elég jók a kritikák, az a kevés, ami van. Azok elég jók, reméljük, hogy azokat a kritikusokat nem fizette le a Remedy, vagy az Epic. Ami biztos, hogy kurva jó, az a grafika. A grafika, gyerekek, az olyan lesz, hogy besz a behú. Annyi, hogy PS5-ön nincs Ray Tracing mód. PS5-ön nincsen Ray Tracing. PC-n van ez az új technológiás PET Ray Tracing, ami eszméletlenül jól néz ki. Ugye van Shadow Ray Tracing is, meg ez a Reflection Ray Tracing is, ez a tükröződés. Na, ebből egyik sincs konzolon, vagy PS5-ön, de Xboxon sincs. Viszont ennek ellenére is amúgy jól néz ki konzolon is a játék, annyi, hogy Ray Tracing az nincs. De aki PC-n tolja, annak tudom ajánlani, főleg, hogyha bivaj gépe van, mert amúgy kurva jó a Ray Tracing is a gamebe. Na de, Alan Wake, mi is ez a game? Amúgy cső Joci, cső Anonim, cső Zoli, már rég láttunk. Mi is ez a game? Ez egy horror játék. Az első részt nem tudom ki ismeri. Őszintén szólva, én játszottam az első részre, amikor megjelent még 2007-be. Xbox 360-ra. Én akkor Xbox 360-ra játszottam vele. Aha. Álljunk csak. Puskázok. 2010-be. Akkor még fiatalabb is, mint gondoltam. 2010-ben jelent meg az első rész. Én játszottam vele, őszintén szóval nekem nem tetszett az első rész. Én amúgy szerettem a Remedy-nek a munkásságát, vagy ha nem tudnál esetleg valaki, hogy a Remedy az milyen játékokat fejleszt, Max Payne. Onnan már remélem a legtöbbőtök ismeri. A Remedy a Max Payne-t, és pontosabban a Max Payne 1-et, mert a Max Payne 2-t már a Rockstar csinálta. Ott volt egy kis kamerodás, de a lényegben a Max Payne franchise-t ezt a Remedy találta ki, és ők csináltak a Max Payne-t, a legutóbb a Controlt, nekem az se tetszett, őszintén szóval nekem a Control se jött be. Jó game volt, de nekem ez a lövöldözünk, meg ilyen sziklákat haigálunk, az ilyen akciódúsabb, az kicsit ilyen Max Payne-es cucc volt, ott a csajjal, a kontrollban, de nekem az se jött be annyira. Úgyhogy se az Alan Wake, se a Control, egyedül, amely a Remedy-től nagyon szerettem, az a Max Payne. Azt nagyon imádtam. És akkor kérdezhetnétek, Jogos Zsolti, akkor miért vagy ennyire izgatott az Alan Wake 2-vel, hogy az első rész végig se játszottad, meg nem is tetszett. Ez igaz. Azért vagyok izgatott az Alan Wake 2-vel kapcsolatban, mert jó a grafikája, nem? Az csak félig, nem amúgy. Amiatt vagyok izgatott a játékkal kapcsolatban, mert azt mondták a fejlesztők, hogy ez egy teljesen más stílusú játék lesz, mint az első rész volt. Elvileg ez egy kőkemény túlélő horror lesz. Hát én, mint Resident Evil fan, ettől több se kellett. Kell. Jó grafika, és ráadásul túlélő horror, kell. Néztem a Digital Foundry-nak ugye a tech review-ját, és ők is azt mondták, hogy iszonyatosan Resident Evil-ös lett a game, mind a kameranézet, mint pedig a storytelling, a cutscene-ek, meg elvileg van save room, amit itt azt hiszem nem save roomnak hívnak. Úgyhogy mondták, hogy eléggé Resident Evil-ös lett. Legyen úgy.
Nézzük. Legyen úgy, ha úgy van. A sztoriról fingom sincs. Annyit tudok a sztoriról, mondom, én nem játszottam végig az első részt, hogy egy íróról szól, aki ilyen nem John Carpenter, nem hülyeséget beszélek. Stephen King. Igen, mint hogy egy ilyen Stephen King szerű karakter lenne, vagy hát egy olyan Stephen King-szerű karakterről szól, ugye Alan Wake, ő egy író, ilyen horrorregény író, és amit ír, az megvalósul, vagy valami ilyesmi, de azon, hogy nagyon nagy fasz a sztori, hát Remedyről van szó, általában Remedy az ilyen nagyon nagy fasz sztorikat csinál, a Control is amúgy nagyon nagy fasz volt, úgyhogy ja, de hátul lesz valami sztori összefoglaló, nézzük. Mire nyomjak? Téged váglak már ki a streamből. Engem ne vágják ki a streamből, mert akkor nem lesz hangom. Akkor csak a játéknak lesz hangja, engem kivágtuk itt a streamből. Meg nem lesz itt a szép orcám. Na várjátok. Van hang, minden van. Elvileg van. Rettegjetek. Indulás. Nem indítottam el még a gémet. Csak letöltöttem. Nvidia Physics? Konzolon? Jó, igen, eladom a lelkem. Jó, elfogadhatom? Ó, bazd meg. Ja, ez rövid, jó. Igen. Kítom, hogy olyan vihar van, olyan szél vihar van. Remélem nem fog elmenni az áram. Ma már kétszer eláztam, mert egész nap szakadt az eső, úgyhogy még az időjárás is kedvez a horror játéknak, mert olyan horror időjárás van. Nincs HDR támogatás, mert az Elgato nem tudja. Na meg olyan monitorom se. A tévé azt tudná. De a monitor nem tudja. Igen, sajnos nincs magyar felirat szerintem. Francia, német, Latin Amerika, vagy spanyol, olasz, portugál, orosz. Még egy spanyol. Lengyel, Korea, Japán, Kína, kínai. És ukrán. Igen, ukrainian. Az meg ukrán nyelv is van benne. Hát miért nincs benne magyar? Úgyhogy nincs benne sajnos magyar. Hát majd fordítotok nekem. Hát meg szinkron meg pláne nincs. Subtitle legyen. Igen, és akkor itt van, hogy milyen a ugye van quality mode. Azt nem tudom milyen felbontás, azt nem tudom. 30 FPS, jobb grafika, performance mode, egy kicsit alacsonyabb felbontáson, 60 FPS. Tudjátok, mostában mindent quality módban nyomok, mert szerettem kifacsarni a craftot a PS-ből. 30 FPS, bőven elég sztori játék. Quality mód teljesen korrekt. Ez mi? Semmi hang, semmi zene nincs. Mi ez? Alan? Itt vagy? Alan? Cosmetics. Ja, preordereltem, akkor van kozmetikám? Ez is amúgy nagyon rezis. Hogy lehet így öltöztetni a karaktereket. Hát ez nagyon jó. Más színű pulcsit lehet rárakni. Igen, ez a preordereknek van. Ilyen csicsás pisztoly, ezt rak rá. Igen, és két főszereplő lesz itt már. A második részben, ugye Ellen, meg ez a nyomozó FBI ügynök csaj. Elvég ezen a két szálon fog futni a sztori. A felírt méretet lehet állítani amúgy? Még azt megnézem. Motion blur film, jó legyen. Story game.
Interface, itt lesz subtitle. Subtitle background, az se rossz, ugye? Az se rossz. Subtitle large. Megnézzük így, hát ha így jobb lesz. New game! Hát normál. Nem hardcore-ozunk. Ez nem rezi. Jaj. Ez be is töltött. Minden faszám, mindent lehet hallani? Nyugi, nem csak nálad szakad. Jöcsi is elázott volna, ha nem ment volna suliba, de lóg a kis féreg. Hát már új videókártya pereg, azt azért. Azért nem mentél suliba, te? Á, fenn a pofád. Back to the beginning. We all come to a story with hopes and expectations, looking for an answer. Sometimes it would be better to live with that hope without ever knowing the full story. Mondom, a grafika az nagyon durva lesz. Only victims and monsters. And the trick is not to end up as either. But trapped by the genre, we are all ripped to pieces along the way. This is not the story I hoped it would be. This is not the ending I wanted. De jó nektek. This story will eat us alive. This story is a monster. A sztori egy szörnyeteg. And monsters wear many faces. Kicsit hangos ez a game szerintem. Ez élőszereplős még mindig? Azt mondták, hogy keverni fogják az élőszereplős felvételeket az in-game felvételekkel. Ez most a játék grafikája, vagy ez élőszereplős még? Nem, ez szerintem ez a játék, aha. Mi a fasz? Na jó. Ez már a game. A pucér vagyok, baszod. Nem lehet megnézni a kukit? Kuki! Hol a kukia a bácsinak? Hol a kukia? De gyerekek, hogy néz ki ez a játék, bazd meg? Mondta, hogy brutál lesz a grafika. Tiszta ször a háta, még az is látszik. Kiírja a játék, hogy move, azt tudom, nem azért nem mozdulok, hanem a kukiát akarom megnézni a bácsinak, de nem engedi. Tiszta ször a csávó. De miért pucér? De brutál. Ki vagyok? Miért vagyok pucér? Mit keresek az erdő közepén? Vagyis a erdő közepén lévő tónál? Ha megígesztesz... Segítsetek már, mesztelen vagyok! Mesztelen vagyok! Adjatok már egy ruhát! Valaki suttog. Nem tudom, hogy megyek, gyerekek. Hát, ha találok valahol egy meleg ruhát. Mi a fasz? Ezt ne csinálj! Ne, ezt nem kell, nem szabad.
Ilyen beugró villanások nem kellenek még egyszer, jó? Azt mondja Orbán test. Hülye. Mi az, hogy sprint? Még kell sprintelni. Azt a fát nagyon hajlingatja valami. Az igen. Menni kell a fény felé. Ugye a fény, ezeknek a lényeknek a fény a nagy ellensége. De várj, annyit tudok. Annyira emlékszek. A zseblámpa azért nagyon hasznos fegyver lesz a játékban. Jó napot! Na, maradjanak ott, rakja le a kést! Kivágja a szívét. Túrázok, megtalálták a áldozat... Mi az már a feláldozást? Jó, itt vágyott egy kis szívecske. Cím, Alan Wake. Hát igen, Joci. Hey kiddo, how are you? I'm good, Mom. How are you? This trip might take a little longer than I thought. I'm sorry I've been gone so much lately, Logan. Oh my God, Mom, it's not your fault. People get all murdery. What happened? Just work stuff. Right. Well, Dad and I Ott are van Sam watching the Lake, latest vagy episode ott. of Night Springs here. Mom, it's so good. No spoilers. I'll let you get back to the show. You were Azt supposed hiszem a Remedy az with me. svéd I love you both. This is what Vagy happens finn? when you go on work trips, Mom. stúdió. Nem amerikaiak Tell amúgy. them to stop brooding so much. Nem amcsik. Logan? I will. Bye, kiddo. Kidó. Ott van Sam Lake. Ott ül az anyós ülésen. Logan thinks you should try cheating. Alias Max Payne. Snarky kid. Wonder where she gets that from. Igyátok a kávét kőkeményen. It can't be a coincidence that another body turns up just as we arrive in town. Nyilván ők most jönnek ide nyomozni. There's a message. Vagy gyilkolnak itt az Glad erdőben. you're on this case with me, Anderson. It's right up your alley. You should take lead. Think of me as the backup. Okay. Any words of advice? Nothing that would
cheer anyone up. Here we are, Cauldron Lake. Time to get to work. A deputy was supposed to be... FBI, open up. There's the car, so where's the deputy? Eaten by a bear? I'll check out that map. Invitation. Return 1. Get to the crime scene. Horizon, before we get swallowed up by the trees. I should take a look at that map. Micsoda? Aha. Ez a map. Aha. Aha. Itt lehet zoomolni. Hát... elvitték túlzásba ezt a mappet, mármint úgy olyan téren, hogy ez tényleg olyan, mint egy igazi map. IRL. Pont annyira lehet rajta tájékozódni, de megoldjuk. I think I hear someone. Could be our deputy. I can go take a look. Hey, over here. Hey there. Go report. Casey, right? Sheriff Breaker said you'd be coming by to take over the case. You're half right. Anderson? Saga Anderson. I'll be leading this case. Seems you already know my partner, Alex Casey. Alias Max Payne. Sorry about that, ma'am. I'm Deputy Mulligan. I just figured that, you know, that... Mondom, innestől kezdve az FBI átveszi az ügyet. Úgyhogy takarodjanak innen, serifek. Federal agent's right here, Thornton. My partner, Thornton, down at the crime scene. He's not what you call the sharpest axe in the shed. Right here? What do you mean? Are they with you? Oh, shit! They didn't hear me, did they? Were there any witnesses? Yeah, a couple out-of-towners. I wonder what they were doing sneaking around the woods at night. Mention the city folk. It's pretty suspicious. Not that we have anything against city folk, right, Thornton? But don't worry. Sheriff Breaker took them back to town a while ago. What can you tell us about the crime scene? Tell them about the heart. I was getting to that, Thornton. Pörköltet csináltak belőle. There are some organs that are currently outside the victim's person when they should be, well, you know, inside. I want to see the body. How do we get there? Oh, sure, that's real simple. Just through the hole in the fence, down the hill towards the lake, around the old convenience store. You can't miss it. Everything's been closed since the area was fenced off. The store, the campground, all of it. Hey, Mulligan, tell them I'm here, waiting. I'll show them around. They got it, Thornton. Jó, na. Jó. Viszontlátásra. Before we get to the crime scene, there's time to review the facts of the case so far. Make sure I'm seeing the clues clearly. Keysboard. The Mind Place. My version of the Mind Palace technique. To sift through clues and work the case. Building the Mind Place again for each case. Using each field office as a model in my head. Mi van? És ezt így gombnyomásra be tudom nyomni, hogy bármikor jöttek erre a Mind Place-re. SSD for the win. Akkor ezt mondták, ha jól emlékszem, hogy nem, hogy ez lényegében a save room. Azt hiszem, ez a Mind Place.
De hát ezt így bármikor be lehet nyomni, hát az úgy cheat. Várjál. Menjünk akkor ide a caseboardhoz. Everything we know about the previous murders. Worth taking another look. Aha. Igen. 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 Kurzor. Oké. Igen. Igen, Bright Falls körül, vagy környékén nagyon sok ilyen sorozatgyilkosságok. Igen. Nem tudom, hogy lesz ilyen nyomozásos része a játéknak, de van benne action is, lövöldözés, minden, majd meglátjátok. Fúj, de gusztustalanok ezek a fotók, bazd meg. Szerencsére nem lehet jobban belezoomolni. Igen, itt van, hogy felvágták a mellkast és a szív hiányzik. Bazd meg. Ők az áldozatok? Igen, itt van az öreg bácsi. Ja, pont nem látjátok, bocsánat fejemtől. Itt az öreg bácsi. Csajszika. Cases, itt meg az akták lesznek. És akkor most rányomok, hogy exit, akkor visszarak? Hát beszarok, bazd meg. We're just getting started. Let's head down the hill to the crime scene. Aha, írja, hogy viszont ha meglátogatom ezt a Mind Place-t, az nem pauzálja le a gémet. Az kurva jó. Azonban az úgy cheat lenne. Nekem is az... Van ilyen Mind Place-em a fejembe. Why now? Look, Anderson, you're a better detective than I am. You've cracked cases that had the rest of us baffled. I don't want to slow you down. Are you thinking of retiring? You know what happens to cops who say this is their last case. Real funny, Anderson. Stairs are out. You okay to jump down? I'm not that old. A lumvágom. Crisis, amúgy Crisis. Hajlik a fű. Crisis. Itt nem mindegyik fű hajlik, de... De hajlik az is. Csak az picit.
Itt nem zombikat fogunk lövöldözni, hanem ilyen szektás barmokat. Not a bad place to get murdered. If getting back to nature is your thing. Aztán meg lehet nézni, mondjuk az belőtt a növényzet. Damn. Should have brought an umbrella. I like the rain. The only thing around here that feels like home. Hát jó, hogy szeretett szemlék az esőt, hát te vagy Max Payne. Next coffee's on me. De azt szereted, hogy ilyen komor az idő. Esik az eső. Folyik a vér. Ki az? General Store. Hey! Te vagy, te kis köcsög! Deputy Thornton, I take it. That's me, at your service, ready to get this case solved. Now the body's behind the store. Come on, I'll show you. Oké. Az a köd! FBI, bizonyám! Az a köd. A lábuk nehogy néz. Serial killers and shootouts with the mob? You forgot the UFO cover-ups. What? Those are real? You guys hiring? Ez hülye. Let's just see this body. Be is veszi, bazd meg. Ott van. Ott van a fityis. This is the scene of the crime. We found him on the table. Now we didn't touch nothing, you know, procedures and stuff. Thanks, És Deputy. akkor nyomozni kell? You owe me a coffee. Okay, let's start by examining our guest of honor. Does this fit the MO of the previous murders? Body is positioned on the table. Ritualistic. Hát igen, ez egy rituáliszerű. Azt mondja, állokkoltam a first key image. You can place the caseboard inside my place. Another body turns up just as we arrive in town. Aha. Coincidence? Aha. És akkor felrakja a boardra. És akkor ez egy új line lesz az investigationben. Under the bed has been found in the woods near... Igen. Perfect timing, need to see... És van egy új question. Fújott a szíve is. The killer left the heart right next to the body. Bruising on the wrist from the cargo straps holding him down. Igen, ezzel a kargógenyóval, amivel tudjuk, ez a racsnis, vagy milyen, ez a ez így megfeszül. Azzal kötözték ki. Inside stab wound. Chest cut open. Heart removed. Vigyétek, az meg jól lesz, pürkültnek az az a szív. És akkor megint meg lehet nyitni, igen. Igen, és akkor itt vannak a fotók. És akkor itt lehet itt, aha. Szívecske. Ezt bárhova rakhatom? Ezt így ide. Aha.
Heart removed from chest, strapped by the wrists. Definitely matches the previous murders. But this time the heart and the straps were left behind. Úristen, More clues to work with. a csajnak az arcát This nézzétek, makes hogy 4 murders that we know about. látszódnak a pórusai. Igen, clues have resolved as open question and download. Igen. This is instigate new questions here. Download it. Visiting your boss. Or learn more about the victim, learn more about the killer. Hát az áldozat... Hon van? Most mi? Az ez, nem? Ez a victim. Who is our victim? Who killed him? Need to find more clues. Large amount of blood on the table. The victim died here. Az mi? Someone left in a hurry. Knocked the tripod over. Ez egy Was tripod. it for a camera? Kamera? Someone was drinking beer. They Sure, spent time is. here, waiting. Pornó. Pornófilm forgatású. Mi? Ezek később kellenek. Lábnyomok. Jaj. Multiple people were here. Multiple killers? Igen, nem egyedül volt. Ezt láttuk is. Boot prints indicating multiple killers. Ja, többen Quite the voltak. party. Többen voltak. Talk to someone. Beszélek akkor bácsival. Any idea who the victim is? Oh, I sure do. His name is Nightingale. Nightingale. He was FBI. He came to town about 13 years ago. I haven't heard a word about him since. Well, until now. Nightingale? Robert Nightingale? Oh, yes. You probably knew him. Brothers in arms. Az. Oh, and sisters. Oh, I sure do. His name is Nightingale. És akkor újra meg lehet hallgatni. He came to town about 30. Max? So you knew our victim. Well, I didn't recognize him in his current state. But yeah, I ran into him a few times at Quantico. Never worked any cases together. After his partner got killed in the field, he went off the deep end. Got the boot pretty quick after that. Nightingale went missing 13 years ago, 2010. The same as all the other victims. Certainly fits the pattern. Makes me wonder what was going on that year. Probably something this town wants to forget. So what happened to Nightingale after the Bureau let him go? I only know the rumors.
Depression led to booze, booze led to paranoia. He got some wild ideas in his head, chased ghosts until he fell off the map. Guess he ended up here. I bet there's more to that story. But no happy ending. Bírom nagyon szemléket. Azt is ide kell rakni. Robert Nightingale, ex-FBI, came to Bright Falls 13 years ago. Igen, ez FBI-os volt a csávó. Yeah. They planned for the murder to happen here, passing the time with equipment ready. They were waiting for him. But why Nightingale? He's been missing for 13 years. Why here? Why now? Profiling. Get into the subject's head. See what they saw. Feel what they felt. Use whatever I know about them to guide my intuition to a revelation. Piece it together. Profiling. A Spider-Man-es videód nagyot ment TikTokon. Jaj, Anonim, igen. Örültem is neki nagyon. Tök jó beszélgetések is voltak alatta, meg tök sok lájkot is kapott. Úgyhogy jaj, az egy kicsit úgy bepukkant. Meg is lepődtem én is. Lehet iszogatni? If only the rest of the bureau knew what a softy Casey is. This mug always cheers me up. Profiling using Nightingale. Missing person ritual. Agent Nightingale has been MIA for 13 years. How did he end up here? Up from the lake that's not a lake. It's dark. He was there too. You are not allowed in the lake until he says otherwise. Robert Nightingale came from the lake before his murder. Nightingale was chosen as the victim. Why? Like the switch, it goes click. Lights are off. But somebody's home. Somebody's home. This wasn't some random act of violence. This was a ritual. And Nightingale a component. They didn't see him as a person. More like a container for something. The lake is connected to Nightingale somehow. Casey. Hát abból jött ki. Look down by the Lead the way. Sounds good. This way, right? Right. Well, okay. Well, I'll just, Te maradjál itt, jó? Inkább maradj itt, jó? Majd mi intézzük a nyomozást tovább. This one of your hunches, Anderson? Did something happen at the lake? I think Nightingale came up from that direction. From the lake. Probably looking for shelter. Safety. They were waiting for him. When you're ready, I'd love to hear what you put together so far. Sure. It's not that complicated. Nightingale was out in the woods alone at night. Possibly nude. Jó, ez a Windows hang. De ezt nem hallottátok, hála Istennek. Megint azt hittem, hogy elvesztettem a kapcsolatot a szerverre. De van stream.
The job is unfinished. That seems pretty complicated to me. What was this guy doing skinny dipping at this time of year? Haven't figured that part out yet. Hát én is kíváncsi leszek, Lots of questions. Dimitri. Lots of answers for us to find. I didn't know trees got that big. Gives me the creeps. You need to get Ott out. van valami. It is kind of creepy, though. A witch with no heart. A strange echo of owl murder. Érdekes, igen. Ki van vágva, ott a szívénél van egy lyuk. De jó, hogy pont oda rakja, ki ott kitakarom. És itt dörög az ég, vagy a játékban dörög az ég? Az erdő, ez nagyon ilyen Blair Witch-es. Az igen, az fa! Tracks. Barefoot. Nightingales? They come out from under the boulder. Makes no sense. There's a piece of paper on the ground. Igen. Ja, most. Aha. A page full of text on one side. Not a printout. Written with a typewriter. Old school. Lines scratched out and edits added. with Alan. pen. Like a manuscript. Page of a story. Killer left a message. It's for us. The text is about us. The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale. Igen. And then there was the page they found. The first step down into terrifying depths. Reading Reading the the words. words. Mi a Felt fasz? like a message. Felt like a message. Someone knew they were here. Someone playing a game with them. An invitation. How could they not accept? Even if they knew it would end up hurting them. Mondom, hogy ilyen full agyfasz a sztori. Ilyen volt. Someone's been watching Meg hát us. Remedy. Playing a sick game with us. You were right. This is right up my alley. Nightingale came this way. Either he dropped this page, or the killers left it for us. I should profile Nightingale about this page. Ja, aha. Ide gyűjti ezeket a page-eket. Te lehet megint olvasni. The We page. found a page in the woods. A story about these events. What is Nightingale's role in this? I carry his words close to my chest now. Inside, the awful truth. You must dig it out. Something was put inside him. In his chest. I must find out what. I think he came from the lake. But his tracks make no sense. És ez meg a izé. Aha. Casey, I think something's been put inside Nightingale's body. Let's tell the deputies to get the body to the town morgue. Okay. Whoever wrote that page made sure it read like a story. Like a scene from a thriller. I hate all of it.
The text Nyugi gyerekek, lesz vagy akció, és nem ennyiből áll a játék. But what's the purpose? Lesz pupu, They're twisting events to create their own meg narrative. pipi. What? Entertain some fantasy? De várj, ide fel lehet jönni. Desires? Are we characters or the audience? Witnesses to their design? All the above? It's all about control. Deciding what happens to who. Don't let it drag you in. Too late. I'm already hooked. Ugye elvileg nagyon brutál a játéknak a gépigénye. 1080p médium grafikához ilyen 30-70 kell. De mondjuk hát úgy is néz ki. Nagyon 420-as trippek lesznek amúgy, azok rohadt jól néznek ki majd. Nagyon kreatív megoldások lesznek majd benne. Láttam részleteket a Digital Foundry-nál. Kicsit már néha ilyen Silent Hill feeling van. Hope you didn't get stuck in any of those big puddles. Crazy flooding down there, huh? Just like I said. Úrist, ez a csávó. Deputy. I want the body. Meszteltestet akarsz anonim? Akkor levetközök, várjál. Well, sure, but the coroner won't be back in town for another week after Deerfest. Deerfest. I'll do it myself. Oh, and Sheriff Breaker called to say he's got the bookers at the Oh Deer Diner in town. Oh, and I've got a key to the gate. It's a shortcut back to the parking lot just up the hill. Shortcut key. Thanks. Kösz. Let's get the car, drive to Bright Falls, and talk to these witnesses, the bookers. At the diner, right? I could use a cup of coffee. Let's try that shortcut the deputy mentioned. Sounds good. Azt jó kinyitottad. Seems like a nice town so far. Murders aside. Pretty woods. Cute lodge we got set up in. We should go for a hike if we get a chance. Now you're just being mean, Anderson. Deputies aren't exactly up to the task, but hopefully the sheriff will be more helpful. Not a surprise about the deputies. Domus szemléknek. This gruesome. Én hallottam már a Game Awards-on szemléket beszélni, de ott nem volt ilyen hangja. Vagy hát jó, hát nyilván olyan a hangja, de hogy így szerintem itt kicsit úgy rájátszik a csávó. Aztán lehet, hogy rosszul emlékszek. Az minden évben ott van az a csávó. Tavaly is ott volt, szerintem idén is ott lesz, mert idén meg pláne ott lesz, mert lehet, hogy még jelölni is fogják a játékot, akkor meg pláne ott lesz. Jeff bácsival nagy bratyik. Heart removed, tripod, tracks leading to a dead end. Hát ilyen szektás rituálé, egy kis pornóval meghintve. Felvették a kukiát a bácsi, az igen. Menjél előre, Szem, akkor menjél. Mit csinálsz? Gyere már. Az előbb másztál fel. Uha. Fáradtak nézel ki. Ez a kulcs, ez mindent kinyit. Én követem Szemet. Ő tudja az utat. Ő egy bátor ember. Meg Max Payne, ő Max Payne. Alias Max Payne. Cső, Tomi, cső. Let's drive back to town and meet the sheriff at the diner. Várj, még mielőtt beizélek. Azt mondta, hogy ne még csekkoljam ezt a mind place-t. Jó, akkor ide csak ennyi van írva. Ennyi változott. Right force. I can't get that manuscript page out of my head. I've never seen killers reach out so directly before.
Damn impressive work so far. With your technique, these hunches were moving fast. I wasn't sure about taking a case so far from home, but Welcome to Bright I'm Falls. thrilled to be here for this mystery. Vagy Silent Hill. Az is lehetne a neve. Need to swing by the lodge to get anything from the field office? No, I'm all set. I'll park there anyway. I want to walk to the diner, get a feel for the town. The diner's just up the waterfront. Shouldn't keep the sheriff and our witnesses waiting. I smell coffee. Most kávészál az előbb a... Na igen, PC-n. Itt ez a tó. Úgy tükröződik, mint a bikatöke. Ugye a PET Ray Tracing-gel. Konzolon itt annyira nem, mert nincs Ray Tracing. De úgy jól néz ki így is a game. Ray Tracing nélkül is. Azt megsokkoltam azt az idiótát? Segbe rúghatom? Don't know, don't care. How much have you had? Not enough. That's how much. Never enough coffee. Sokat fizetnek amúgy ezért? Bittersweet nectar. Egész nap itt hülyét csinálni magadból? Deal Fest. Not to toot my own horn. Csávó az éli, szereti a munkáját. I mean, our float will be the belle of the ball at this year's Deer Fest. Oh, dear. Just a few more days. Cute. This is my first Deer Fest, so I don't know what to expect really. FBI open up. Nekünk ingyen jár a kávé. The FBI. Welcome to Bright Falls. It's nice to have you here. I got you both some coffee. Na, nagyon jó. Hát most ittunk egy fél órája, de iszunk még egyet. Nice to meet you, Sheriff. Cső, I'm set sheriff. for coffee. You know, I wouldn't say no to another. I'm Agent Saga Anderson. This is Agent Alex Casey. Tim Brinker. And let me just say, I'm happy you two are here. Frankly, we could use the help. Your deputies said you had a couple of witnesses here. They made them sound like suspects. Mulligan and Thornton are still on about that? Ilyen helyen én is No, the Bookers don't eltúrázgatnék. type, but you can decide for yourselves. Csak kicsit lehetne szárazabb. I'll see what they have to say. Casey, you compare notes with the sheriff. Take your time. Take your time. Imádom szemléket. Through the case files you sent over, Sheriff. Have you had many people besides the known victims go missing? Oh, Dear Dinner. Hát ez egy tipikus ilyen csendes amerikai vidéki kisváros, ahol mindig szektások, gyilkosok, paraszt countrymenek vannak, és drogosok. Excuse me. I'm Agent Hollywood mindig ezt mondja. Are you the Bookers? That's us. I'm Tammy and Legalábbis a horrorfilmek. Hello, officer. Just Saga is fine, Ed. So are we being charged with anything? Because if not, we'd love to get back to our hotel and decompress after what we saw. Take a bath, scream into pillows, that kind of thing. We're not charging you. I just have a few questions. Nothing to stress about, okay? So what did you see in the woods? This naked dude came out of the lake, and he was acting crazy, shouting weird shit at us. He must have been on something. Unless skinny dipping at dawn is a thing around here. Then we heard shooting. We ran into these psychos in deer masks. They would Ők a szemtanúk, ők szaladtak el. Ugye meg is lőtték a csávót. satanic cult. And then we bolted and called the cops. Igen. Igen, a kultisták viseltek maszkokat. What were you doing at Cogent Lake last night? I'm a writer. True. Te is! We're here from New York, doing some research on a famous novelist, Alan Wake, who went missing here.
No. was down at the lake getting some details. Na. Perfectly legal. Oké. Oké. What makes you say it was a cult? The masks and knives aren't enough. They were shouting, "Cult of the tree, the cult of the tree, cult of the tree." Oh, and then we found out. The whole thing was terrifying. Ez mi volt? That's all. Mind, please. The cult of the tree. What are the bookers telling me? I found their necklace. The symbol is 2 triangles. The cult wants their spruce tree back, Tammy. Ez már élő szereplős felvételek, ez már látszik. My publisher will Amik így want bevillannak. Tammy found something. A necklace belonging to one of the cultists. Utána gondolkoztam, hogy mennyire behypolták ezt az Xbox eventen nyáron. Valamelyik eventen, az Xbox event volt szerintem. Hogy ilyen hogy így keverik a valós gameplayt az élőszereplős felvételekkel, az ugyanez volt a Controlnál is. Ugyanezt csinálták ott is, utána pont eszembe jutott tegnap. Hogy előadta szemlék, hogy ez micsoda meg hogy... Amúgy jól néz ki, mert jól megcsinálják, de ez ugyanez volt a Controlnál is, már ezt alkalmazták. The bookers were at Cauldron Lake. Why? The fence was built to hide what's there. They say the rider fell in the lake. Private party. No trespassing. My book has questions. Past the bolt cutters. They broke in for the sake of Tammy's book. Nothing to do with a murder. They were telling the truth. So you found something there, right? A necklace these cultists may have dropped. Redneckek, azok. Wow. How did you put that together? It's evidence. You need to hand it over. Hogy vinni a gépegyet, nem tudom mennyi az ajánlott gépigény. Azt nem néztem meg. Thanks. This could prove to be helpful. Do me a favor. Stick around town for now in case we have any more questions. Like we'd even dream of missing dear fellow. Oh God. Saga Anderson. As I live and breathe. Na. Kezdj csak. We'd never see you back here after that awful thing happened to your baby girl. How are you? I'm sorry. Who are you? Ki a fasz? I don't know what you're talking about. It's me, silly. Rose. Ja, igen. You know me. Ja, tudom, igen. I don't think I do. And what horrible thing happened to my baby girl? She drowned. Hú, de jó a facial animation amúgy. Már egy ideje figyelem, de... Ahhoz képest, hogy nem... Weird, you don't remember. How do you know I have a daughter? Oh, I know what this is. You're blocking out your traumatic memories. Mi a fasz? Happens on TV all the time. No. You're mistaking me for someone else. Mhm. If you say so. Ajaj. Ojjaj. Good to see you. Egyébként Trey annak, aki ezt YouTube-on nyomja, mert olyan borzalmasan néz ki a bitrate miatt, hogy kb. Ez... Micsoda? Hát YouTube-on pont az, hogy jobb a bitrate, mint Twitch-en. Tomi, miket beszélsz? Ott a Mac... Vagy nem, az egy kis plüss szarvas. So Rose, help me out. How do you think we know each other? We all know each other around here. It's been a while, but I never forget a face. Or a coffee order. Guess I just have one of those faces. Igen. Én ettem meg a bitrate-et. Seen anything out of the ordinary in town lately? Suspicious people in deer masks? No one's suspicious,
but soon enough there'll be lots of happy people wearing deer masks for Deerfest. Practically Kurva jó! everyone is wearing one. Good to know. Akkor bárki lehet a gyilokpajtás. Ó, nem már. You know how touchy these rural types can be. Mi az a medve? Don't touch. Az van ráírva. Fú, de gagyin néz ki. Az a medve... ott kartonból. All set? Jó napot. My guys have Nightingale at the morgue if you're ready to go take a look. Let's go. Well, Casey, I got a lead. Looks like we're dealing with a cult. The cult of the tree. A murder cult. Fuck. Have you heard of this cult of the tree, Sheriff? Only the urban legend. If you're in the woods at night, the cult will get you. That sort of thing. Igen. We're not gonna find Érdekes. you're the Grand Wizard or something, are we? I played some D&D back in the day. Wizard was always my favorite class. Morning, Sheriff. Looks like you have some guests. Morning, Sheriff! Morning, Ted. Yeah, real important. Morning, Sheriff! Deerfest. Always draws a crowd, right? Too true. Too true. Barrier. Have a good one, Sheriff. Have a good one, Sheriff! Van egy rodeo a városba? Hey, what do you know about that waitress from the diner? Rose? Ez a tipik She's a bit of a space case. He always has been. vidéki amerikai kisváros. What's she do now? She kept saying that my daughter drowned. She even knew my Nem tudom, hogy amúgy valóságban is ilyenek Amerikában az emberek, mármint a vidéken. Így beszélnek. It's best not to take it personally. Menjünk az examination roomba. Corpse is downstairs ready to go. Yep, in the morgue, all prepped. I'd like to take a closer look as soon as possible. Ott Lead van, the way, Sheriff. ott van egy map, vártuk. Oh, this is the Bright Falls map. Station. Anything you need, just let us know. We appreciate the support, Sheriff. Hey, Sheriff Station. Na most mindenki húzza meg magát, mert itt van az FBI. Hogy szokták mondani, ez van milyen ügy? Next door. It's a shoestring budget. Állambiztonság? Nem tudom már, hogy szokták mondani ilyenkor. Our only corner Az rotates FBI-osok. between a few other towns, and he's away this week. But you can handle this, right? Úgyhogy az FBI-t az akkor vonják be egy nyomozásba, amikor már államokon átívelő ügyről van szó. Hullaszag lesz. Something about morgues. They always cheer me up. I can't say I feel the same. He's joking. Fateromnak lehet nagyon tetszeni ez a game. És szeret az ilyen krimiket. Az ilyen nyomozós sztorikat. Okay. Már megint itt van a puci bácsi. Nem akarom közelebből megnézni, nem akarom. Start with the external inspection before performing the internal. Fúj, bazd meg! A fej is van már puffadva. Már rajta van a... What was the cause of death? Meg van What other puffadva. clues can the body give me? Na látjátok gyerekek, megvan a hátránya a jó grafikának is. Az a baj. There's writing on here. Hát nagyon Can't jó. make out. Ez kurva jó. How'd they manage that? The body shows signs of being submerged in water post-mortem. It doesn't add up. Ez gusztusos. This looks like text. A tattoo? Nightingale didn't strike me as a tattoo guy. Elég érdekes ez a tattoo. Defensive wounds. He put up a fight. Aha. Bunyó is volt. Látszanak a sérülések, a bütyök. A bütykéné. Aha. They did get something inside his chest. Gusztus talán. Hát nem fél már a falra. Már teli van izével.
Cases. We're dealing with an organized group of killers, not a lone serial killer. The cult of the tree is behind these murders. Ezt még nem raktuk fel. The case just became much more complicated. Ugye ez még az, amivel beszélgettünk ott a kávézóban, szemtanúkkal. Vagy mi ez? But it's my first cult case. Exciting. Elvileg nem, de így jobban üt, hogy ilyen hogy sztereotipikus az egész. Azon, hogy én kétlem, hogy mindenki így beszélne a vidéki amerikai kisvárosokba. Good morning, sheriff! De hogyha egyszer eljutok egy vidéki amerikai kisvárosba, így fogok köszönni a sheriffnek. Good morning! Azt lehet hülyének néznek majd. Megmondjam, ma meg egy hülye turista, aki a hollywoodi filmeken nőtt fel. Akták. I need to know more about the cult of the tree if I'm going to shut them down. Ez egy másik akta. Ez a szimbólum, ez egy ilyen nyaklánc. És 2 darab Illuminati háromszög van benne. Azt az irányítást itt nem nagyon tudom megszokni. Furi. Igen, mert... Aha. Ez meg a maszk, amit hordtak. Think! Aha, és akkor így rakja össze a mappet. Még különböző map részleteket találtunk már, és egy 2-t. Oh! Véletlenül megnyitottam az inventoryt, jó, hogy van inventory. Hát ez itt a lényeg, gyerekek. Logan's Charm. Increases maximum health. Az igen. Itt a pisztoletta. És hozzá 12 golyó. Nagyon fontos. Túlélő horror elvileg a game. Én erre a mechanikára vagyok a legkíváncsibb. És van inventory. Az egyben nem volt, ha jól emlékszem. És itt vannak az itemek. A key itemek, meg mindenféle item. Flashlight. Ott a HP. Ezt véletlenül nyitottam meg. Ezt mondja, még examinálni kell a bodyt. Hát megexamináltam. Ezt a tálat vigyétek innen, mert belelépek. Aha, dodge-olni is lehet.
Ja, még itt van ott egy fotó. Time to see what Nightingale's body can tell us. Valami cosplayek a rossz fiúk, igen. Azok a rossz fiúk. Ja, igen, és akkor igen, mert ezt nem fejeztem be. Eddig az a másik aktával baszakodtam. Nagyon szép ez a fotó. Hát de fura az irányítás itt. Nem tudom megszokni. De ezt mondtam az előbb is. Azt mondja, something was put in there. Oh. Chest wound is cause of death, but the corpse is bloated, waterlogged. Doesn't add up. Ritual writing. Some kind of tattoo. Nem lehet elolvasni. A szíven is van valami. There's definitely something in his chest. Did the killers leave it there? Igen. Tetoválás van a testen, és a szíven is van tetoválás. Én is akarok a szívemre egy tetszőt. De azt nem élném túl. Mi a fasz? Nagyon beteg lesz a sztori, gyerekek. Nagyon nagy fasz. És mi van? Fütyi? Mi van benne? Még egy ilyen levél, vagy oldal, amit Mr. Wake írt. Nightingale hunted Saga. Didn't see her. The Taken could not see into bright light. Light hurt them, made them vulnerable. Nightingale had no heart, but here he was, killing. Csak így kesztyű nélkül. Sokan nem tudják amúgy, én nyomozónak készültem, de megbuktam, hogy ilyenkor már ön sterilizálja magát a holttest, és nem fertőz, úgyhogy nem kell kesztyű. Steril már ilyenkor a test. Őt kiírták a sztoriból. A sheriff az nincs, azt kiírták a sztoriból. Kiúz. Mi a fasz?! Fütyis bácsi erős ám. Kultistákat mondtam, zombik lesznek itt is. Didn't see her. Could not see into bright light. I'll make you pay. Mi az, hogy no weapon? Ja, már kiverte a kezem. Try to stay in the light. Nagyon be fogok kakálni? Ott van. Elvette a fegyvert ez a pöcs, de lőszerem az van. Ott van. A fényben nem lát minket.
De zseblápám van. My gun's out in the hall. Gotta get it back. Bazd meg, de para. Safe heavens will restore some your igen. If you leave or attack from a safe heaven by combat, become to aha. Go. Te merre? Be fog dögleni, gyerekek, semmit nem látok. Fúj! Ah! Ott a pisztoly! Maradjon, bácsi! Vanished. Az igen. End of chapter. Hát van stílusa a game-nek, azt meg kell hagyni. Most mi van? Copyright zene jön? Vége a résznek? Ilyen sorozatos stílusban nyomja? Ez menő, csak... hát teszt. Ha le lesz némítva, akkor copyrightos. Addig menjetek, igyatok egy kávét. Vagy még este. Egyetek valamit. Pisi kaki. Addig meghallgatjuk a zenét. Érdekes. Amúgy ez zene kategóriájú stream, úgyhogy most én keverem alá az alapot. Mindjárt jön a drop. Are you ready? Olyan szinten le lesz némítva. Nem látjátok a keverőpultot, az a baj. Ez az egész szám. Mi a fasz? De vagy lehet karaokizni is, ma azért feliratozza. Énekelni, kötelező. De pont az a játék. A PlayStation mikrofonján keresztül. Úgyhogy én most 0 pontot fogok kapni. Most már meghallgattam, a kíváncsi vagyok, hogy ez... ennyi lemegy a zene és kész. Dag. Ez egy komplett szám. Remélem lesázamoztátok. Na. Csak sikerült kimondani. Már állítom is csengő hangnak. Holnap munkába menet, ezt fogom hallgatni. De úgy jó szám volt most tényleg amúgy viccen kívül. Igen?
Vagy nekem kell nyomni continue-t. Ez nem megy magától. Oké. Akkor ezt így végig lehetett hallgatni. He didn't have a heart, but he still got up. The page predicted all of it. It helped me fight him. He just disappeared? What the hell is going on here? We need to figure that out if we're gonna do anything about it. Somehow we need to make sense of this. Mi lett a sheriffel? Right before things got crazy, Sheriff Breaker just vanished. Maybe the sheriff knew more than he was letting on. He seemed anxious, like he dreaded what was coming. One more mystery. There's no rational explanation to what we just saw. I'd love to blame this on mass hallucination caused by inhaling volcanic gas, but we both know that's bullshit. This was supernatural. Well, I'm glad you were the one to say it. A hullák így igen, kivágják a szívét és fel kell, hát igen. The victim of a ritualistic murder turns into a monster. Is there a connection? Looks to me like the cult of the tree is performing rituals to create monsters. Maybe. Hát We need to lehet, start igen. with learning this cult's goal, their purpose. Look around. There's one of the pages on the floor. Bazd meg! These pages are important. A sheriff az Breaker nagyon nincs dropped jó. them before he disappeared. Saga was back at Cauldron Lake. Saga had to pursue Nightingale into the overlap. Finding a way in would be difficult. A ritual. Saga would learn how. Stop the monster. Azt tudom. Kedves játék, ezt már mondtad. Fúj. The heart is gone too. Did the fucker take it with him? A dead man turned into a monster. Light as a way to fight him. Pages predicting the future. Ezt tudjuk, igen, There's az no egyből. rational explanation. This is the case we must solve. The autopsy room was a mess, like a bomb had gone off. Nightingale hunted Saga. Didn't see her under the light, lurched past her. The Taken could not see into bright light. The light hurt them, hurt the darkness in them, made them vulnerable. I flick the switch, it goes click. Show me the clicker, lights are off, but somebody's home. Hemingway brought you here, witch. Get out of my house, Nightingale shouted. A wave of terror crashed through Saga's head. The awful truth. Nightingale had no heart in his chest, but here he was, killing a monster. The world had lurched out of balance. You found yourself trapped on the far side of the mirror. Mi volt az a bagoly? Radio! Follow you into dark. Igen, itt vannak a számok. És ezt be tudom nyomni a Mind Place-ben. De ez nem megy közbe? Azt hittem, hogy közben szól itt ezen a helyen, hogyha bekapcsolom. Hát milyen jó lenne, hogy a Mind Place-be szólna a zene. Menjünk vissza a lake-hez. Calls him a Taken. We need to head over there, stop him, before anyone else gets hurt. Okay. We heard gunshots. Y'all okay? Did you get spooked by the bodies? Sheriff Breaker disappeared. Nightingale turned into some sort of a monster, and there are offices down. Azt elhiszik? You two handle things here. We need to get back to Cauldron Lake immediately. Fuck me. That's terrible. Ezek benyelték We'll be. do what we can, man.
Hát nem tudom. Én gyanakodnék a helyükbe amúgy, hogy valamit nem szívtak. That's crazy, right, Thornton? Nightingale's heart was missing. Hát egy geci. Felkelt érted a szív nélkülű csávó, azt megölt mindenkit. Bazd meg tényleg. Hát jó, jó. Hát ez szörnyű, ez szörnyű. Na, mi most hát ez a szörnyek van? Hát nem is tud. Hát bazd. Atya ús. Ha FBI azt mondja, én elhiszem. Mondjuk az előbb a csávó elhitte az UFO sztorit, és azt hülyéskedett szemlék az UFO-kkal. Ezek mindent elhiszem. Adventure. And it appears that I'm lost in the woods. We've only had a tour guide, also. Bear season. Mi a fasz? Oh no, a bear. Help. Did somebody call for a tour guide? Oh, Tuscala Brothers Adventure Tours. Unforgettable tour experience. Mi a faszom? At affordable price. Ezt is lehet gyűjteni. That's right. I'm Ilmo Koskala voted best coffee roaster / tour guide by Coffee World magazine, and I'm here to give you the tour of a lifetime. But Ilmo, I've heard the government has seized and restricted access to many local nature attractions. That is true, Janko. Many local attractions have recently become fenced off by the government, and that's why at Koskala Brothers Adventure Tours, we say, fuck the government. We have both cutters. Oh wow, you think of everything, and we'll take you anywhere. Hiking through the scenic Elderwood National Park. Fishing in the crystal clear waters of Bright Falls Dam. Bird watching at majestic Mirror Peak. The tour of a lifetime is just one phone call away. Book now to get a 9% discount on this limited edition old... Igen, ebből is energiát fektettek a remedisek. Várjál már, loot system. Medpack. Elem. Ugye az elem? Igen. Stash van. De baba az a fény. Kicsit poros a levegő, de hát... Érdemes szétnézni, eddig nem nagyon néztem széjjel, de... Hát kilútolok mind. Loptam, vittem. Just a moment, ma'am. Someone will be right with you. Lehet itt érdekességeket találni. Érdemes szétnézni itt is. Eddig azt hittem, hogy amúgy eléggé csőszerűnek tűnt a game. De mondjuk ott fel lehetett mászni a izénél is. Ott ugye nem másztam fel, de itt érdemes akkor itt is szétnézni. Hát itt ilyen e-maileket, e-mail. Nightingale and his cult are dangerous. We need to be prepared in case things escalate more than they already have. Rakd el a Can lámpát. you call it in, Casey? The smart choice, Anderson. Yeah, Agent Casey here. Yeah. We need backup. The Bright Falls case. Whoever you can spare. ASAP. Hogy rakom el a lámpát? Think we'll actually find Nightingale at the lake? The pages haven't been wrong yet. We can't assume the person writing these pages. Távolra ment szemlék, és rádión hallom. But it's our best lead. Mercado won't roll over on the issues. Aha. I'm gonna take a quick look around. Meet you back at the car. See you in a bit. Itt rohangáltok, szétnéztetek bármerre? A lámpát azt mondom, jó lenne elrakni a leányzó. És akkor tovább go. Kör, jó. Nem, haladjunk.
És a nézőknek akciók, ja? Did you check out the town, Anderson? Just getting my bearings. Ready to go? Waiting on you. Aha. És akkor itt lehetne itt... Ups. Lehetne itt... itt szétnézni a városban. Aha, ott van valami, ott mutatja. Menjünk el arra, akkor azt még megnézem. Milyenek lehetnek itt az átlagos estek, hogy ezt már le se szarják. Hát körülbelül igen. Mondjuk ilyen tévéreklámok el mellette, és már agymosott lennék. Van még egy tévéreklám. Ott van. No, Ilmo. I'm very busy wearing a turtleneck and drinking wine. Like an asshole. Oh dear, I know what Jól látom, hogy látszik a green screen. Aha, látszik a kontúrja a green screennek. Wow, this is the best party ever. Jézusom. Jó helyem? Rossz gomb. Jó helyen vagyok. Getting blackout drunk on a boat during midsummer and trying not to drown. In the sauna, using your beer can to hide your pippeli from wondering eyes. Partaking in the Finnish tradition of amit, drinking at home alone in your underwear with no intent. Beer, your Finnish drinking adventure starts here. Good to see you. Jó ötlet ide bejönni? Hey there, Mr. Deer. You remind me of a dream I had. Okay. I need a tool to get this open. Hát gondolom lockpick. De az nincs. Budi? Employees only. Thank you. Az meg olyan kicsi betűvel van ráírva. És akkor ott már mutassa is, hogy azok zárt ajtók. Nem rossz ez a map system, vagy ez a map, de egy kicsit azért elengedhették volna a realitást, mert nem... nem az, hogy nem látható rajta minden, de lehetett volna egy kicsit letisztultabb, meg átláthatóbb. Hát itt nem lehet beszélni senkivel. Igen, a csajnál is vannak gondok. Itt nem tudom miért mutatja a szövegbuborékot. Conversation. Na mindegy, menjünk vissza Samhez. Szerintem ide még később is vissza lehet majd jönni. Azért leköptem a monitort. Hol van? Ott van.
rinse and repeat. Clock out, get a beer. Or maybe 3. Azok a tévéreklámok. I need to come clean, Anderson. I know why Nightingale was here 13 years ago. He was chasing a writer, Alan Wake. Tammy mentioned him. She's writing a book on his disappearance. You know the detective character from his books, Alex Casey. Yeah, I've heard the jokes at the office. Cold case Casey. Murder case Casey. Sorry. Haha. It's the same name, similar job. It's the first thing anyone thinks of. It annoyed me, but that was it. Then, 10 years ago, I started getting strange letters in the mail. Fragments of prose describing murders. You've heard the stories about what happened in New York. Some of it, at least. Bodies started to pile up. It was a murder cult. Turns out the fragments sent to me were from the crime books of Alan Wake. The cult was copycatting the murders from the books. In their heads, they were performing a ritual to bring Wake back. Their imagined prophet. After that case, I started looking into Wake's disappearance on the side. And you thought this case might be connected to him? His name does keep popping up. I just wanted you to have all the facts. Next time, give them to me before we find ourselves in the middle of a horror story. Nagyon jó. Okay. Return to the heart. The page says Nightingale's in something called an overlap. Ez is a kontrollban ugyanígy volt, hogy ilyen nagy betűkkel kiírták mindig. I'm happy I'm not in charge of this mess. Thanks. Let's start looking for Nightingale where he was killed. The writer of these pages knows what will happen. Na Jöcci, miért a gépigénye? Megnézted? Or because they can see what's coming. Impossible things are happening here. A world operating on different rules. I need to understand this strange logic. To see the clues. To solve the case. De pornó! Júj, de pornó. I've been thinking more about the cult of the tree. What sort of cult refers to themselves as a cult? In my experience, they don't. We're not seeing the full picture yet. Jó napokat! Hi, Sheriff! Hey, how are you folks doing? Those restricted area signs don't do a damn thing, huh? Hello. Saga Anderson. FBI. Supposed to be here? I'm Ilmo Koskela. Ilmo Koskela. Fantastic to meet you. No. And yes, Stephen here hired me to show him through the woods. He's in town on important government business. Fixing this impressive piece of hardware. I work for the FBC, ma'am. I'm authorized to be here. And I bet you two are here about that murder. Nasty stuff. How's it going? How did you hear about the murder, Ilmo? Do you know anything that could help us? Az képest elég nyugodtan dolgoznak. The Koskela brothers are kind of a household name around here. Speaking of, if you're looking for some fun, stop by Watery. Just down the road from Bright Falls, there's our Coffee World amusement park. There's sauna ja vihta. And we offer a variety of guided tours, hunting, fishing, hiking, whatever strikes your fancy. You name it, we probably got it. What is this machine? Na, én erre vagyok a legkíváncsibb. What is this thing? It's just a monitoring station, ma'am. The Federal Bureau of Control checks volcanic activity and air toxicity levels. Ah! It's mostly for research purposes. That's one gorgeous weather saga. Looks Nordic. I bet a family member made it. Yeah.
Jó, viszontlátásra. Urak, jó munkát. Aztán meg tartsák be a törvényeket, jó? Mert FBI open up lesz, jó? Lake, menjél már akkor. Hát Thor A lot folyamat. of things about this case keep bothering me. But one thing feels really off. Breaker's disappearance. I don't get the feeling Nightingale was responsible. He was about to give you more of those pages. Something didn't want us to have them? Or was protecting him from Nightingale? Spontaneous combustion? I don't know. Most sötétedik, csak mondom, az baj. Normally solve. Az nagy baj. Ezt nem lehetett volna reggel intézni? Ez varjú. Our crime scene's drowning. I never minded rain. Feels like home. Áll a sign of víz. Nightingale. But the page did place him at Cauldron Lake in an overlap. Áll So a how do we víz. follow him there? Maybe something around here will tell us. We've seen this symbol before. Good eye. Ha. After we find Nightingale, what then? I've never arrested a monster. I've watched you arrest plenty of monsters, Anderson. You know what I mean. Monsters. Light worked against him at the morgue. That might be the only way to stop him from hurting anyone else. Monsters? Overlaps? Rituals? Ezt tudom, mi ez neked való sztori? What do you make of all Ilyen of this? full, ilyen boszorkány. The killers are usually the Misztikus ones genyó. the detective, acting out their sick fantasy. They may be trying Rituálé... to get into their Hogy szokták, ilyen, hát nem But with them folklór, becoming alive, hanem the ilyen, word ritual starts to have more weight behind it. hát hogy szokták ezt mondani. We need to look around. Learn what this ritual is. Ezotéria, ezoterikus cucc, vagy nem is tudom. Hát ilyen boszorkányság genyó. Tudom, hogy az imádja az ilyeneket. De pornó! De pornó! Fotómód van! Csattints fel apa a fotómódot! Lőjünk pár hot picture-t a Golden Hour-ben. Bare feet. Nightingale. I'll see where these footprints lead. Can you comb through the crime scene one more time, KC? Jézusom Just in szem. case. On it. If anything comes up, I'll radio you. Oké. De egyedül? Hülye vagy? Hát megy le a nap! Te kóvályogjak egyedül az erdőbe. Sose jó jel. Úristen, a hangok is nagyon jók amúgy. Recseg a fa. Onnan jöttem. Esik az eső. Most áztam el nemrég, úgyhogy... IRL is ilyen hangja van az esőnek. Ha valaki nem tudná. Bazd meg, hogy néz ki ez az erdő? Nem már! Adjuk! Az a baj, hogy a Blair Witchről PTSD-m lesz a Blair Witch miatt. Amikor, tudjátok, azt streameltem még tavaly. Tavaly nyáron, vagy tavaly előtt. Na erre mondtam, hogy erre fel lehet jönni, most felmegyek erre. Ugye a lábnyomokat kéne követni, de én megnézem, mi van itt. Aha. Az mi? Szerszámok. Valami gránátvető, vagy valami van itt? Itt a fizika se úgy működik, ahogy a normális helyeken. Itt egy napló.
Olyan, hogy kitakarom a drága orcámmal. Ez mi amúgy? Ez is heal. Painkiller. Na, mibe kellett a painkiller? De amúgy igen, ez is heal. Csak gondolom, ez kevésbé heal. Ott is van valami. An Alex Casey movie lunchbox. Casey hates the endless jokes about coincidentally having the same name as a fake detective. He hates those cheesy crime books, but he really hates the movies. Mi a fasz? Weapon upgrade. Oh. Ezekkel lehet fejleszteni a fegyvert. Rezi. Kezdődik. Aha, érdekes. More bullet. Again and again. Auto fire mode. Rate of fire. Headshot. Húha. És ezeket így lehet gyűjteni. Még 2 órája megy a stream, az még mindig vannak, még mindig tutoriálozik a game. Úgyhogy még mindig nem láttunk mindent. Minden feature-t. Ott valaki van benn? Jó napot! Én Leon S. Kennedy vagyok. Hogy nem tudom mit kóvágok itt, amúgy menni kéne követni a izét. Megint ilyen boszorkányos ismertetés. Már eltévedtem, amúgy csak mondom. És ide is be lehet jönni. És mindjárt itt lesz egy spanyol bácsi. Ashley Grahamet keresem. Van bármilyen valamit mutatott pedig. Mondjuk az menő, hogy ennyire... Hát az túlzás, hogy semi-open world, de hogy így... What's the far's favorite shape? Please, Anderson, just one case without the Jó, menjünk vissza. Kövessük a lábnyomat. De ez menő, hogy így lehet kovályogni. Ez is egy kicsit olyan rezis feeling. Érdemes is ezek szerint akkor szétnézni, mert lehet találni lootot. Where'd you go from here? A kurva! A presence. Ezt hagyd abba! Mi van? Ilyen olcsó szarral. The tree was a threshold. This place and the dark place. You're in over your head. Next stop, Caldera Street Station. The threshold. Like a doorway. Leading to Nightingale. It's somehow connected to a tree. Which is Ladle? Adja a lootot, nem gyengém.
Vannak egy kis frame dropok itt azért már. Gondolom a víz miatt. Azt mondták a Digital Foundry-nál is, hogy ezért vannak droppok. Nem ilyen Jedi Survivor-ösen, de azért néha előfordul. Azt hiszem pont ezt a részt mutatták, hogy itt droppol a frame. De miért áll minden itt vízben? Ajaj. What is that? Ó, bazd meg. Seems like it's reacting to the light. Aha. Reacting. These aren't the same tracks that were here before. They're headed into the tree, not out of it. Ja, az R1-jel lehet fókuszálni, a flashlightot boostolni. My flashlight burned the dark stuff away. It was covering another page. The fuse was in place. Saga stepped into the witch's hut. Inside, a bright light. There were objects that stood out to Saga, as if the light had manifested them. The witch's hut. Okay. I trust the pages to lead me to the overlap. Kötözgetek. Witch's hut. Nah. Ah. Light is the key. To stay Yeah. safe. But for something more to be revealed as well. Yes. Is Witch's Ladle the doorway into the overlap? If so, that's where I'll find Nightingale. I need to find the witch's hut. Ajjaj. Ott valami bebagolt. Ott a sarokban, látszik. Ja, jó, látom, aha. Kicsit ott bebagolt a... Mind Room, vagy mi az? Jaj, az az elem? Ott az életerőm mellett. Az a lámpának a... Hát kapcsolt ki. Ki lehet kapcsolni? A körrel. Kapcsolt ki, hát így nyomjuk, hát spórolunk az elemmel. Vagy nem, az nem merül, csak akkor, hogyha fókuszálom a fókuszát. A fényt. Szerintem az csak akkor merül, mert azt hiszem úgy volt az egybe is. Most kell erre jönni? Ez egy jel. Hát jó. This is the witch's hut. Aha. Én ebben a házban az előbb voltam, és akkor nem volt itt senki. Anderson, thought I saw something in the woods. Micsoda? Probably just a deer, but I'm gonna check it out. Aha, deer. I found another page. Igen. Following up on a lead. Igen, szemlék, igen, deer. Igen, mondod így, még mi egy fél órával ezelőtt egy élő halottal harcoltak. Deer, igen. Igen. Akkor jó, hogy nem jöttem még erre. Úgyis erre kell jönni. Nem ez volt a demóban? De. Witch's hut. Jaj, baj, megint rosszat nyomok. Azt mondja...
Get the lights working in the... Akkor várja még, akkor erre kell itt. Aha, itt van. The fuse box is missing a fuse. Gyerekek, To turn on the lights. egy nagyon kedvelt streamer, és hát általam kedvelt streamer, mindig azt mondja, hogy nincs horror játék, amiben nem kell fuse. Hát ez se kivétel. Ide is kell fuse. Horror játék nem készülhet anélkül, hogy ne kelljen benne fuse-ot szerezni. Aha, ott van. Ja, az szar. Ugye ezt néztem az előbb is. Látszik, én már előre jártam itt egy kicsit itt a gamával. Ugye itt volt a cucmuc. Ott lesz a fuse. Aha. Ezek a fránya biztosítékok, ezek mindig elromlanak. Hogyha gebasz van. Nálatok olyan, mint sötétebb lenne a game. Ti nem sokat láttok. Én jóval többet látok. Nem baj, legalább így jobban befostok. Nem, akkor ez a safe room. Jó, akkor break room, meg mi ez? Hogy hívják? Ez a mind place, vagy hogy hívják? Már is feltettem ezt, hogy ez a break room, ez a safe, vagy save room lényegében. The image of the witch in the sign. Saga addressed the witch. The smudged Akkor line hülyeséget of the heart. beszéltem. The second part recited from memory. I brought you the heart, witch. Show me the terror. Saga pushed the heart through the hole in the sign. És akkor itt van loot. És a kávénál lehet menteni. Hát végül is Resident Evil-ökbe írógépnél. Mondjuk itt is adott lenne az írógép. A sztori alapján, sőt még jobban, mint Rezinél. Csak gondolom már nem akarták ennyire pofátlanul másolni. Azt a kávénál lehet menteni. Hát manuál szévet pergessél oda. Koffeinfüggő. Hát beszarok. És quick save. Az akkor... Na mindegy. Ez mi? Ez lángos? Biztos. Akkor ez a save room. Akkor hülyeséget beszéltem. Az a mindfucker. Az egy külön cucc. Ott nem lehet menteni. Ez a hely, ugye? De most nekem ez kell. The page from the witch's hut seems to be describing some kind of ritual. To get into the overlap, I need to find Nightingale's heart. Read the line imprinted on it, plus the line on the page to the witch's ladle sign. Then push the heart through the hole in the sign.
Nightingale's heart disappeared from the morgue. Where is it now? Igen, ez ugyanaz a szimbólum, ami a nyakláncon is van. Doesn't make sense. The killers are usually the ones performing the ritual, not the detective. Acting out their sick fantasy. They may be trying to get you involved, forcing you into their twisted world. Nope. Itt van még itt a másik aktánál. Finding a Casey movie lunchbox out here can't be a coincidence. Another message. Hát! Puk, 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 puk. Think. I need Nightingale's heart to get to the overlap. Where is it? The cultist leaned close. He was there, but he was risen. Nightingale was there. The opposite of sunspots. Who said that? That's not it. I don't have what I need to find Nightingale's heart. There must be more. Nightingale's heart. Igen, a lángos az amerikaiak egy közkedvelt étele. Played cards in the general store. The witch had stolen his heart. Get out of my house. Nightingale's heart is at the general store, in a fridge. Ez kurva jó. I need to check the general store for the heart. Casey, I'm headed to the general store. I think I know how to get into the overlap. Roger that. I followed some ATV tracks in the woods and got a bit turned around. Did you get lost? I've only been lost once in my life, Anderson. The years I spent with my ex-wife. I'll find my way back, don't you worry about it. Okay. Hello? Ez volt a demóba! Gyerekik! Itt buli lesz. Demo icon. Akkor úgy nyomom, mint a demós gyerek. És bazzag igazol szemléknek, hogy ez egy kurva szaros. Valami luti-luti? Aha! Demo. Occultist. A monster. Like Nightingale. Use painkiller. Hát de van jobb is. Trauma pad. Aha, ott mutatja, hogy mennyit heal, de a painkiller az az nem permanens heal. Hát nyilván first aid az max.
Equip, move, kickslot, discard. Aha. Rezi. Nyomja befele. Azt a fúj! Hát kapta. Hát milyen pisztolyt adnak az FBI-nál? Badázs. Ezt fedd már fel. Ezt hosszan kell nyomni. Ez az inventory bővítő. Check with. Micsoda? Check with. Bazzeg nem látom, várjál. Check with. Le mi Fortuna at the miért nem lehet közelebbről megnézni? Ja? Jó, hülye. Meg lehet azt nézni. És kódot be kell írni. Check with Lady Fortuna at the counter. És ott lesz a kód, gondolom. Álljatok. Pultnál, a pultot, aha, pultot jel. At the counter. Hát ez meg üres. Ezt most meg bugizzam? Jaj, ott a szíve. Ezt most aktiválok valami scriptet. The text on the heart is clearer now. Legible. I feel like I recognize this. The fridge. The heart. I knew it would be here. Like I saw it in a dream. Rakd el a zsebedbe, úgy van. Ott el is raktad, ennyi. And now I need to give the heart to the witch. Makes total sense. A soti kell. Jaj. Ott a pult. Lady! Ott a kód. Hát a 7.5 nem, a 7.13 nem, a 7.17 nem, a 7.23 nem. Don't forget update code. Mi van? Hát mivel úgy át vannak ezek húzva, én szerintem ezek közül egyik sem. Hát tudja a faszom. 137, vagy 555, vagy 203. Várjál? Ez nem az.
Nekem kell az a soti. Ez nem jó. Ott van az a kód. Hol? Én vagyok vaksi. These numbers match the ones on the lotto ticket. Ja, a lottó tikit? Ja, hogy azért van az... oda rakva? I don't think this is relevant. Jó, akkor a lottó tikit lesz, azért van az oda rakva. Akkor... Gondolom az utolsó 3 darab számjegy. 945. Miben hasonlít a szelvény és a papírcetli? Úgy csak 2 számjegy. Próbálok úgy tenni, mint hogyha érteném. A papírcetli, mármint a, melyikre gondolsz? A nagy papírra vagy a kis papírra, Tomi? Melyik következik a sorban? Ja, hogy ja. Értem, mire gondolsz. Értem. Szerintem. Aztán meg a fasz se tudja. Ez... tudtam. Ez nem véletlen volt. Bring it. Hát igen, ez 2 szótot foglal. De nincs hozzá töltényem. Ne kapcsolod be, te hülye. Squidsolt barak be, légy szíves. Nem az. Elsőre. Segítség nélkül sikerült. Casey, there are cultists in the area. They're taken,
like Nightingale. Watch yourself out there. Yeah, thanks for the heads up. I'm still finding my way back. You have the worst sense of direction. Any city in America I can get through drunk and blindfolded. It's these damn trees. Okay, okay. I'm en route to Witch's Ladle. I need to perform a ritual to open the overlap. This case just keeps getting weirder. But it is exciting. Ajaj. Nem mond rá semmit a karakter? A lunchbox again. Meg egy lunchbox. Who's leaving these out here? Loot. Menjünk vissza. Ja, nem tudtam elképzelni, hogy mi a szar van ott beállítva a földbe. Jövök, Sam. Alias Max Payne. Szóval itt volt eddig is. Hát, ha erre. Itt van térkép. Most tettem egy kört. Na jó, nem ez. Használjuk a térképet, ha már van. Itt a szívecske, atyaig már tele van a fal. Ott van a szöveg. Sounds literary, but what does it mean? Found the heart in the fridge, just like the page said I would. Mhm.
Mire kell rakni a szívet? Mentem C2 Ákosra. Bye, Jöcci, bye bye. Bye bye bye. Mindig rossz gombot nyomok. Jaj, hülye vagyok, bazd meg, ott írja, ott van. Akkor arra kell menni, nem ide. Lassan már be kéne fejezni a streamet. Ez a gomb! Nem erre, hanem erre. A zene van. Nagyon zene van. Hú, de zene. Zene. Nyugi van. Nyugi. De ott nem tudunk elmenni, mert be van pirosozva. El van barikádozva. Igen, itt kéne. Itt nem tudunk átmenni. Akkor kövessük. Ja, igen, de itt a lábnyomok ugye itt elvesztek a vízben. A kurva anyját. Jó napot! Kurva élet. Dodge! Last of Us! Hát ilyen 20 FPS volt, ezzel foglalkozni.
Ah, van mill is. A töltény az pereg. Az fogyik. Nem gyengén. Mozgom. Ide kell berakni a szívet. Key item. A szív az egy key item. The wave crashed on the far side of the river. I brought you the heart witch. Show me the terror. Nyald meg! Atya! A vizuál, az mondom, az kegyetlen. A vizuális megvalósítás. Ezt hagyd abba. Ezt már azon hagyd abba, jó? Casey, I think I'm in the overlap. Defeat? Still on your way? Casey. Defeat? Casey, do you read me? Fuck. Okay, Pot. Saga. Going in solo. Igen, szólózunk. Logan? Logan! Nem. Lootot adja. Nem érdekel. Logan's back in Virginia. Nem. You're imagining things. Nem megyünk oda. Leszarom. Boss harc lesz? What was that? Hát én már nem tudom amúgy már. Wait. Did I get turned around? Körbe. This is right. This place is moving. Like a nightmare. Ezeket ugye meg lehet nézni, megolvasni. Need to find Nightingale. Igen, hát defeatelni kell Nightingale-t kőkeményen. Az az object. A boss fight. Úristen! Ez a vörös fény, ez nagyon adja. Hello! Ott volt. Hát 20 FPS-en van, de azzal foglalkozatok. Ez a csávó. Lépked itt. He's here. Nightingale. Hallom én is. Ezekre hallgatni kéne? Gondolom igen. Közben bevillanak ilyen városképek. Az erdő közepén. Ott az a geci nagy fa. A Blair Witch fa. Aha. Nightingale's badge. Egy kis muníció. FBI. Ja, nem tudom megnézni.
De miért nem lehet use-olni? Miért kell equipelni és utána use-olni? Ez kicsit olyan fura. Shotgun ammo. Az adjad ide. Akkor váltok shotgunra. Show me the clicker. Mindig ezt mondja. Atya úrist! Ez metró alagútat látok így félig meddig? Át fog váltani metróra, gyerekek, akkor befosok. Azt hittem. Most itt kimászok, boss harc. Aha. Csókolom. Fuck you! Engedj el, bazd meg! Az fasza volt az a dodge. Hát azt próbáltam. Get away! Atya, gatya. Ezt így go! Hússál, geci! Bazzeg... De hülye, ne üssed! Lőjed! Itt van loot. Nem lesz elég elemem. Ez lényegében egy boss fight. Vagy ilyen mini boss fight. Ah! Kurva! Ki jött a susnyásból? De ronda. Nem tudom mikor sebezhető. Sebezhető. Nem kéne pocsékolni felségesen az elemet. Ott találtam elemet. Mi ez a rész? Megint mindjárt kinyúl valahonnan a kis dagat kezével. Luti. Heal. Basz meg! Most már sebezhető. Dodge! Ezt mennyiszer kell eljátszani? Valami nagyon jön, nem tudom mi az, nem akarom látni. Alig látszik az erdőbe.
Kapcsoltam az elemlámpát. Gondoltam, hogy ez egy boss fight lesz. Nem is gondolom. Ez most élő szereplős? Nem, a csaj az nem. A csaj az nem élő szerep. De Ellen? Az baj, nem tudom eldönteni sokszor, hogy aznak, hogy élő szereplős vagy nem. Cauldron Lake. Yes, I'm at Cauldron Lake. Where are you? How to escape. Igen, Ellen hol? In danger. Egy párhuzamos dimenzióban. Danger. Thanks. Got it. Ott! Ő is kibudjant a tóból. És milyen jó, hogy a Soti ott van nálam. It's my fault. It got out with my face scratch. Sir, calm down. I'm gonna need you to take a breath. He's changed the story. The dark presence. We must stop it before. Hogy néz ki ez a játék? First things first. What's your name? My name is Ellen Wake. I'm a writer. I've been... Wake? Where did you come from? You've been missing for 13 years. Ja. 13. Na, ma megint lehet zenét hallgatni. In the dark, miles apart, made a promise that I'm coming out alive. Jó, ezt most elnyomom. YouTube-on fenn van. Where did you go? All of a sudden the radio stopped working and then that flooding just disappeared. Crazy forest. Is this who I think it is? Casey, say hello to Alan Wake. Mr. Wake, this is Special Agent Alex Casey. He'll escort you to our car. Casey, I'll meet you there, right after I take a look around. If the flooding's receded, there might be evidence we missed earlier. Okay. See you there. Vannak optional objektok is. Alex Casey. Investigate the Am I still... previously Is this the dark place? to the area. Van optional objektív is. I got out. Yeah, the PI from your books. Igen, és amúgy vissza kéne menni a Bright Falls-ba. Moving on. Atya ég ez a grafikat, a gyerekek. Ott fent amúgy van egy ház. Ott. I need another minute. Cauldron Lake. I thought I'd never see this place again. Take your time. But you should know these woods aren't the safest. Yeah. Csóri ellen. It's getting dark. You have a flashlight? Keresi. Safe without a light. Vágja. A light and a gun. You can relax, Wake. And pages. If you see pages of writing anywhere, you must take them and keep them safe. Our lives could depend on it. They have vital information. We know about the pages, Wake. We'll keep an eye out for them. Okay. Amúgy majd menni fogunk Ellennel is. Just give me a moment. Ellennel is fogunk majd menni. Take
Ilyenkor nem lehet menteni? Az baj. Vagy ment ilyenkor? Mert vége lett a chapternek. Tehát csak van valami autosave. Hát de bazd meg. Hol volt itt a save room? Hát ez kurva messze van. Mindegy, elrólnak odáig akkor. Valaki elvezet oda? Nem kell, van térkép. Igen, majd... Igen, az az optional cucc, azt tudom. Jézus. Inni kell, igen, egy kávét. Csak hol tudok visszamenni? Ja, ott a fánál? Fa alatt? Azon emberek kilépni, mert szerintem úgy mentett. Fúj! Csóri? Na bazd meg, most felakadsz. Ellenne például lesznek ilyen városos részek, na az... Fú, bazd meg, az olyan Silent Hill feeling. Az nagyon keményül néz ki az is. Ilyen sötét, ilyen éjszakai városos részek is lesznek ellennel. Oda nem áll, hogy körbe kell menni, gyerekek. Azt mindjárt megtámadnak megint. Ez zene van. Hát nem igaz. Úgy biztos mentett a game. Most már elmegyek oda. Most, ott mentett. Ott a bizonyítékra. Ha nem, akkor beszoptuk. Mindegy, egyszer le kell tesztelni, hogy a quick save is save-nek számít, mármint tudjuk, hogy permanent save-nek számít. Azt mondja, load game. Ja nem, hülye vagyok, az new game, már fáradok. Ha olvasni se tudok, az new game, nem hülye. Itt a load. Aha, külön van osztva, igen, a manual save, és vannak a quick save-ek. És akkor itt van lényegében a... Akkor lényegében mentett, de rányok a continue-ra megnézem. De akkor jó van. Akkor quick save-et is megtartja. Igen. Konkrétan ott kezdi. Na jó van, srácok. Mára ennyi. Nem, még én holnap melózok. Úgyhogy átnyomok ide. Ilyen villódzások voltak a menüben, gyerekek, ezt még jó, hogy nem láttál. Jumpscare van a menüben is. Holnap nem Alan Wake 2 lesz, hanem Spideyzás. Azt is az is jó lenne most már haladni, meg ott már nagyon beindult a sztori. Meg most már faszom ki van, most már tudni akarom, hogy ki lesz Venom. Mert még mindig nem tudom. Meg látni akarom Venomot. Úgyhogy holnap, hát nem biztos, azt nem ígérem meg, hogy befejezzük a Spider-Man 2-t. Az tény, hogy most már elérkeztünk az utolsó negyedéhez a játéknak. Azt hiszem 23. vagy 24. main missionnél járunk a 31-ből. Úgyhogy már nem sok van a gameből, main missionökből, de még melléküldikből még van. Úgyhogy nem tudom, nem biztos. Attól függ, mennyit fogok melléküldni, de lehet az lesz, hogy végigjátszom a main missiont, és akkor majd utána melléküldizgetek. Még ez majd elválik, de
holnap 4 órát belenyomunk, ahogy szoktam szombaton, akkor rendesen 6-tól este 10-ig egy jó kis 4 órás stream lesz, és hát meglátjuk, meddig haladunk, aztán majd kiderül. És akkor majd jövő héten folytköv. Valószínűleg jövő héten viszont akkor a hetet ezzel indítjuk, ezzel a Alan Wake 2-vel. Nekem úgy eddig a játék nagyon tetszik, a grafika az eszméletlen, de mondom még, nem láttatok még semmit. Lesznek olyan helyszínek, hogy így nagyon, nagyon jó az atmoszférája a game-nek, nagyon erős. Nem csak így grafikailag, hanem így a vizuálisan is ezek a fények, meg jól játszanak a fényekkel, meg a izékkel is, az ilyen bevillanásokkal, meg tök jól keverik ezeket a live action felvételeket is. Sokszor így nem is veszi észre feltétlenül az ember, hogy most melyik a live action, meg melyik az in-game. Úgyhogy... ja, ez a nyomozós rész, ez egy kicsit így meglepett. Ezt nem tudtam, hogy ilyen is lesz benne. Hogy így nyomozni is kell benne. De nem csak ez a töménytelen túlélés meg akció van, hanem össze kell rakni itt a nyomozásnak a kirakós darabkáit, úgyhogy kíváncsi leszek, hogy mi lesz még. Na jó, gyerekek, vegyetek jó, vigyázzatok magatokra, és túlórázok már egy fél órája. És akkor holnap este 6-kor találkozunk a Spider-Man 2-vel. Jó ét, jó pihit már akinek, jó hétvégét, a sulisoknak pedig jó őszi szünetet, és akkor holnap találkozunk este 6-kor a Spider-Man 2-vel. Na, csumeszkó!